Igazából, hogy ott hagytam az NNG-t, akkor addigra én nagyon kiégtem, és utána jött egy 7 éves gyógyulási időszak, amikor picit nyalogattam a sebeimet, kicsit újra gondoltam azt a 11 évet, amit azzal a céggel töltöttem, amíg azt építettem, és ez alatt voltam angyalbefektető, aki egy félig nyugdíjas, félig nagy tudású szakember, félig mecénás, félig pompomlány, tehát egy ilyen nagyon összetett dolog szerintem az angyalbefektetés. És aztán 2022-ben egy 7 év sebnyalogatás és gyógyulás után jutottam el odáig, hogy igazából van még bennem egy nagy sztori, és most megint azt gondolom, hogy inkább a vállalkozói énemet élem ki. Tehát megerősíted azt, amit én is szoktam mondani, hogy egy befektető céget felépíteni, az vállalkozás. Ez már vállalkozás, ez most egy startup, egy igazi startup, mert kicsiben már látjuk, hogy működik, amit csinálunk, és elkezdtük skálázni, és rengeteg kihívása van, hogy mindegyik pontját hogy tudjuk növelni, hova tudjuk növelni. Úgyhogy szerintem visszamentem angyalbefektetőből startupperbe, aki egy angyalbefektető céget épít. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit Céges Podcastunk legújabb adásában. Ha követtetek minket az elmúlt időszakban, most ősszel láthatjátok, vagy hallhatjátok, hogy a cégünk 10 éves születésnapját ünnepli, és ennek szenteljük a mostani beszélgetéseket. Beszélgetőtársam Balogh Petya, akit szerintem nem kell bemutatni. Nem is tudnám, hogy hirtelen hogy mutassalak be cápának, befektetőnek, de azt hiszem, hogy az itthoni közönség talán téged ismer a legjobban. Ebben a szegmensben köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm, hogy itt lehetek. Hogy vagy? Jól, sűrűn van az élet, de hát ez így jó. Igazából, amikor valakinek mondtam, hogy hú, mennyit dolgozok, akkor visszakérdezett, hogy most panaszkodom, vagy dicsekszem. És mit válaszoltál? Mind a kettő igazából. Büszke az ember arra, hogy sok tennivalója van, vagy nem tudom. Hogy raknád most sorrendben, mit csinálsz? Hát a feleségem szerint főállású ripacs lettem, ezt szokta néha mondani. De komolyan nézve, az időm az nagyjából a cégépítés és az oktatás között oszlik meg. Az oktatás van most jelenleg éppen túlsúlyban. Cégvezetőket, startuppereket, vállalkozókat oktatunk. És hát ez nagyon izgalmas, de nagyon sok energiát, időt is igényel. És hát emellett pedig egy tőzsdei cégvezetőjeként csapatot építek, struktúrákat találunk ki, és bővítjük a tevékenységet folyamatosan. Ugye mi nagyjából, hát nem is 10-9 éve találkoztunk, mert mi 10 éve indultunk az Oxo csoporttal, és 9 évvel ezelőtt alapítottunk közösen egy céget, a Power Angels-t. Hogy emlékszel még erre? Érdekes időszak volt, mert éppen egy nagyobb kalandomból keveredtem kifelé, az NNG felépítésén voltam már túl. Addigra már eladtuk az NNG-t, és érkezett az a pont, ahol ugye az egészet ott is hagytam, és ebben az időszakban ismerkedtünk meg, és nekem Pár befektetésed volt már akkor? Igen, már elkezdtem kicsiben angyalkodni, már mentoráltam pár vállalkozót, de még úgy nem érkezett meg igazán az, hogy én mit akarok csinálni, vagy mi lesz az NNG utáni időszakomnak a mottoja, és akkor ismerkedtünk meg, akkor derült ki, hogy van egy közös érdeklődési területünk így a startupok környékén, és nekem nagyon sok jó inspiráció fűződik ehhez a közösen elkezdett építkezéshez, mert ott együtt fejtettük meg kicsit azt, hogy mit kéne, milyen csapatokkal, hogy lehet elindulni, és ott azt gondolom, hogy a te nagyon strukturált tudásod, és azért nagyon csapongó vállalkozói ismeretem találkozott össze. Ennek minden jó és rossz oldalával, tehát minden kihívásával együtt is, de egy izgalmas időszak volt. Az volt szerintem, amikor így tudatosult bennem, hogy mit akarok csinálni, hogy hova akarok én is eljutni, és az volt, amikor nálatok is kikristályosodott kicsit jobban, hogy ti mit akartok, és izgalmas volt az is, hogy ezt együtt tudtuk az utunkat kezdeni. Ugye ez van a pályádon egy kifejezetten erős vállalkozói időszak, amikor az NNG-t építetted, és most meg, bár ez is egy vállalkozás, hogy valaki befektető céget épít, de valamiért ezt ilyen külön kategóriába szoktuk sorolni, befektetősdit játszol. Melyiket érzed inkább a hozzád közelebb állónak?
Igazából, hogy ott hagytam az NNG-t, akkor addigra én nagyon kiégtem, és utána jött egy 7 éves gyógyulási időszak, amikor picit nyalogattam a sebeimet, kicsit újra gondoltam azt a 11 évet, amit azzal a céggel töltöttem, amíg azt építettem, és ez alatt voltam angyalbefektető, aki egy félig nyugdíjas, félig nagy tudású szakember, félig mecénás, félig pompomlány, tehát egy ilyen nagyon összetett dolog szerintem az angyalbefektetés. És aztán 2022-ben egy 7 év sebnyalogatás és gyógyulás után jutottam el odáig, hogy igazából van még bennem egy nagy sztori, és most megint azt gondolom, hogy inkább a vállalkozói énemet élem ki. Tehát megerősíted azt, amit én is szoktam mondani, hogy egy befektető céget felépíteni, az vállalkozás. Ez már vállalkozás, ez most egy startup, egy igazi startup, mert kicsiben már látjuk, hogy működik, amit csinálunk, és elkezdtük skálázni, és rengeteg kihívása van, hogy mindegyik pontját hogy tudjuk növelni, hova tudjuk növelni. Úgyhogy szerintem visszamentem angyalbefektetőből startupperbe, aki egy angyalbefektető céget épít. Volt erről korábban beszélgetésünk, úgyhogy most provokatív jelleggel teszem fel, kíváncsi vagyok, hogy mit válaszolsz. Amíg az NNG-t vezetted, addig világos volt, hogy kik voltak az ügyfeleid, azok, akik a terméket használják. Most, hogy befektető céget építesz, most szerinted kik az ügyfeleid? Igen, ez az izgalmas tranzíció. Angyalbefektetőként én azzal definiáltam magam, vagy az volt az egyik ilyen fontos öndefiníciós gondolatom, hogy én olyan angyalbefektető akarok lenni, akinek a startupok az ügyfelei, tehát egy egyértelmű érdekközösséget igyekszem mindig alkotni a cégekkel, ahol befektetek, és velük együtt nőni, és velük menni, amíg ők mennek, és mindig arra figyelni, hogy minél jobban legyünk egymással, minél jobban értsük egymást. És azért most tőzsdei céget vezetve, és így befektetve, nyilván a befektetőim, a tulajdonos társaim is bővítik ezt a kört, ugyanakkor még mindig az él bennem, hogy a befektetőimnek úgy tudok értéket teremteni, hogyha tudok együtt nyerni a startupokkal. És ezt a látszólagos konfliktust, vagy ezt a látszólagos érdekellentétet, hogy melyikkel vagyok, melyik ellen, én ezt úgy próbálom feloldani, hogy egyszerre kell mind a két fronton megfelelni. Igen. Tehát azért ne úgy vázoljuk fel, hogy itt van egy szükségszerű érdekellentét, tehát érdekközösség van, mert akkor jár mindenki jól, hogyha megfelelő forrásokból jó vállalkozásokat sikerül építeni, de abban a pillanatban az ember nem a saját pénzét fekteti csak be, abban a pillanatban a befektetői azok az ügyfelei lesznek, akiknek teljesíteni kell az ígéreteket. Igen, ez mennyire volt egy ilyen kategória átlépés, vagy ilyen lelkiváltás, hogy innentől már nem csak a saját pénzedet kezeled és fekteted be, hanem másokét is? Ez egy nagyon nagy lépés volt nekem, mert én nagyon azzal égettem meg magam NNG vezetőként, hogy az utolsó 2 évet már csak a pénzért dolgoztam. Előtte mindig igazából azért dolgoztam, mert építettem valamit, mert tudtam, hogy egy jó csapatot építek, mert jó terméket építek, ügyfelek milliói, 10 milliói használják azt, amit csinálunk. Annak mindig volt egy rajtam túlmutató oldala. És utána 2 évig, miután eladtam a céget, de amíg még vezérigazgatónak maradtam, plusz 2 évet, az az időszak az már arról szólt, hogy maximalizálom az exitemet, vagy hogy tudok több pénzt keresni, és rájöttem, én ennyire nem izgat a pénz, ennyire nem akarok a pénzre fókuszálni, ami teljesen fura lehet alapítóként, vagy cégvezetőként, vagy tőzsdei cégvezetőként. Ezt szerintem a pénz az egy következménye a tevékenységnek, és nem lehet az elsődleges célja. És ilyen szempontból az NNG után én nagyon kiégtem a pénzzel kapcsolatban, és nem akartam mások pénzét kezelni, nem akartam felelősséget vállalni senki felé. De aztán, hogy eltelt ez az időszak, akkor rájöttem, hogy amit csinálok, az értéket teremt, és nem csak átvitt értelemben, hanem pénzügyi értelemben is értékteremtő tud lenni. És ott az volt a döntés, hogy tovább csinálgatom kicsiben, feleségemmel ketten, vagy építünk belőle valami nagyot és szupert és régiósat, és az egy nagy lépés volt, hogy eldöntöttem, hogy jó, akkor ebbe beleállok, erre csapatot építek, újra felveszem a vállalkozói sapkámat, újra visszamegyek a csatatérre, ahol értem el sikereket, de azért kiégtem benne, majd most óvatosabb leszek, majd most biztos máshogy sikerül, ugye az örök optimista, de hogy ez a cégépítős döntés az arról szólt, hogy
akkor megint egy nagy sztorit fogok felépíteni, és úgy éreztem, hogy ez még bennem, hogy még egy nagy sztorit felépítsek. Viszont ehhez már azt is láttam, hogy ehhez már meg kell újra változzon a pénzhez való viszonyom, és vissza kell térjek oda, hogy én értéket szeretek teremteni, de utána szeretem a teremtett érték árát is megszerezni. Tehát, hogy a pénz sem mindegy ebben a folyamatban, és nagyon fontos összetevő, hogy profitábilisan teremtsünk értéket, mert akkor lesz az értékteremtés fenntartható és kellezható. Ebben az, hogy tőkét vontam be, hogy mások rám bízták a pénzüket, hogy megbíztak bennem, ez egy nagy lépés volt, és ezért örök hálám, hogy sok ember bízik abban, hogy majd amit csinálok, abból valahogy jó lesz. Ja. Én ezt sem máshogy fogalmaztam meg egyébként. Igen, mi volt? Nekem valószínűleg sokkal szertelenebb a viszonyom a pénzhez, azért elég sok fronton volt már dolgom pénzzel. Igen. A pénzügyi tanácsadástól kezdve egy egész ország költségvetésének a kezeléséig, tehát én valószínűleg teljesen érzelmileg közömbös vagyok. Nem tudok izgalomba jönni, és egyébként nem is motivál ugyanúgy, ahogy téged, tehát a pénz az egy eredmény, egy eszköz. Ez, ahogy nem tudom, egy építésznek a különböző szerszámok azok az eszközei, és a ház a lényeg, nem a szerszámok. Az én logikám egyszerű, szerintem ezt nem lehet máshogy csinálni. Tehát ha valaki sikeres befektető akar lenni, akkor ha abban az angyal befektető méretben marad, és erre tudok példákat mondani, akkor egyszerűen nem tud akkora portfóliót építeni, hogy befektetési tevékenységként értelmezhető, és hogyha nem akar úgy járni, hogy csinál 4-5 befektetést, elveszti a pénzét, és aztán megutálja az egészet, akkor azok az angyalbefektetők, akik nem kezdenek el befektetői céget és portfóliót építeni, azok visszamennek vállalkozónak egy idő után. Tehát azok egy-két cégbe nem csak pénzt raknak, hanem beszállnak, aktívan részt vesznek benne, beszállnak a vezetésbe, tudunk ilyen példákat is mondani itthonról. És a másik út pedig, hogy valaki, ha befektető akar lenni, akkor amennyi pénzt mi megkerestünk, kezelünk, az nagyon pici ezen a piacon, tehát az láthatatlan méretű, azon nem lehet nagy nemzetközi cégekből álló portfóliót építeni, és egyébként ezen a piacon olyan szereplők vannak, akik meglehetősen nagy tőkével, meglehetősen nagy és különböző irányból összegyűjtött tőkével rendelkeznek, és hát ha valaki ezen a piacon szerepelni, akkor csak így lehet. Tehát szerintem nincs olyan választás, hogy valaki örökre angyal befektető marad, hanem vagy befektető céget épít, vagy visszamegy vállalkozónak, és én eredetileg is úgy indultam neki, hogy mi befektető céget akarunk építeni, tehát bennem nem volt ilyen dilemma egyébként. Nekem ez egy hosszabb út volt, igen. Akkor ez megérett ez a gondolat. Formált-e téged a cápák között egyébként? Tehát ez... Biztosan. Az egyik, ami a cápák közöttből nekem érdekes volt, hogy nagyon kinyitotta a világot. Egy nemzetközi szoftvercég felépítése után azért én úgy tekintettem, hogy hát vannak a nemzetközi szoftvercégek, meg van a minden más érdektelen dolog a világban, és egy ilyen nagyon fekete-fehér világom lett, amiben egy szűk szakma volt számomra értelmezhető és érdekes, és minden más érthetetlen. Ráadásul ebből a szakmából érkezőket az alapvetően introvertált embereknek szoktak gondolni, akik nem szeretnek szerepelni. Te meg mintha ezt azért élveznéd is. Igen, valahogy megjött az is, hogy mostanra már élvezem is, mostanra már komfortban vagyok a kamerák előtt, a stúdióban, a színpadon. Ami nagyon izgi volt, hogy kinyitotta, nagyon sokféle vállalkozót ismertem meg. Az eddigi évadok alatt már több mint 500 vállalkozóval találkoztam, csak a kamerák előtt, tehát csak a forgatási szituációban, nyilván azon kívül meg ennek a többszörösével, de ami érdekes volt benne, hogy nem csak szoftvervállalkozókkal találkoztam, és az elején még befektettem mindenféle vállalkozóba, mert minden szektor érdekelt, és az érdekelt, hogy melyik szektornak mik a tanulságai, mik a hajtórugói, vagy mi hajtja a különböző vállalkozás típusokat, hogy gondolkodnak a különböző vállalkozók, és ebben rengeteg tanulás, meg némi veszteség volt így egybecsomagolva, de ez általában így jár. Igen. Úgyhogy a tanulás az mindig pénzbe kerül. Igen, és mindig kell fájjon egy kicsit, különben nem tanulunk. Igen. És ennek a tanulsága az lett, hogy adott egy sokkal nagyobb rálátást a vállalkozói spektrumra, a vállalkozói spektrum kihívásaira, a modelljeire, és visszataláltam oda, hogy a szoftvercégek a legizgalmasabbak számomra, de mindemellett megismertem, megértettem sok más szektor működését is, és vannak azért olyan befektetések is, amik nem teljesen szoftvercégek, de valahogy mégis van egy hasonló skálázhatóságuk, vagy hasonló pozitív működésük, úgyhogy nekem egy nagyon jó tanulópénz is volt. Illetve amikor az első évadot forgatni kezdtük, akkor még nem tudtam, hogy ebből mi lesz,
de azt gondoltam, hogy hát azt a pár 10 millió forintot, amit befektetek vállalkozásokba, azt tekintetem egyfajta marketing költésnek, vagy egyfajta visszaadásnak, vagy ezzel legalább edukálni tudom a tévénézőket arra, hogy mi ez a befektetősdi, meg mi az a vállalkozósdi. Ehhez képest már látszik az, hogy erősen pluszos ez a portfólió is, tehát a cápák közöttből megvalósult díleknek az értéke már lényegesen magasabb, mint amennyit. És ez mind benne van a tőzsdei cégben most? Ez mind benne van, igen. Ebben pedig egy nagyon egyszerű elvem volt, hogy mindent, ami befektetés, amilyen cégbefektetés, startup befektetés, azt mind behoztam a tőzsdei cégbe, hogy ne legyen sehol ellenérdekem, nehogy bárki azt gondolja, hogy vannak a jó befektetéseim, és vannak a tőzsdei cégnek a befektetései, hanem egy helyen legyen minden kezelve. És amit mondtál, az nagyon igaz, hogy a befektető szakmában giganagy cégek vannak a piacon. De rájöttem, hogy ez két dologról, két külön szinten játsszák. Az egyik egy pénzügyi, hogy mekkora tétben tud valaki mennyit tud befektetni, a másik pedig egy hálózatbeli, egy network. És hány vállalkozó, mennyi interakció van közöttük, mennyire jó hálózatot alkotnak, hány társbefektető, azaz nem csak pénzben tudunk skálázódni, hanem ebben a fajta networkben is. És ebbe sikerült az oktatásunkat is becsatornázni, hogy több ezer cégvezető vállalkozó tanult már tőlünk. Csak idén már több mint 3000-en vettek részt oktatásban, van több száz befektetőnk, van közel 100 startupunk, van több mint 100 társbefektetőnk, és valahol ezt a networköt akarjuk nagyobbra, jobbra építeni, ezt jól csinálni, de hát nyilván még azért az elején vagyunk. Persze. Még kicsit a szerepléseken lovagolva, ugye szerintem te vagy az egyetlen, aki a tőzsdei csengőt azt nem öltönyben és nyakkendőben nyomtad meg, hanem a klasszikus piros nadrágodban és céges pólóban. És ezt lehet, hogy ilyen újszerű vagánykodásnak gondolják tőled, de én azért emlékszem, hogy a mi befektető cégnek, a Power Rangersnek a nevét is te találtad ki annak idején, és mindenáron rá akartál venni, hogy öltözünk be Power Rangersnek, és úgy tartsuk a sajtótájékoztatót, és erre én nem voltam hajlandó egyébként. De most meg űrhajós ruhában jelentettétek be, ha jól emlékszem, a saját cégetek indulását. Ezek a fajta ilyen olykor meg extremitásba hajló, image kreáló dolgok, ezek honnan jönnek egyébként? Mert ez sem igazából egy ilyen... Ez sem a programozóé, nem ugye? Tehát, hogy ez nem a klasszikus programozóé, meg nem is feltétlenül a klasszikus üzletember gondolkodásból jön. Azt gondolom, hogy kicsiként nagyon fontos a láthatóság és az emlékezetesség, de hogy a kicsi is nagyon relatív. Amikor Richard Branson elindította a Virgin légitársaságot, ő beöltözött, kisminkelte magát, stewardessnek, szőkeparókát vett, és ő szolgálta fel az italokat, meg ételeket az első járatokon, és ebből nyilván hatalmas sajtóbalhé keveredett. Azt gondolom, hogy ha így nézzük, hogyha az embernek nem végtelen nagy a marketing büdzséje, akkor egy csomó apró dolgot tehet azért, hogy lássák, hogy emlékezzenek rá, hogy kitűnjön a tömegből, és ez kell némi arcátlanság, némi bátorság, némi társadalommal szembeni gag vagy dac. Polgárpukkasztás. Egy kis polgárpukkasztás. Jó, de akkor ezek szerint ez teljesen tudatos. Ez egy nagyon tudatos stratégia, igen. Erről hadd mondjak egy történetet. Tavalyi évben megnyertük az év kibocsátója a díjat, és azt idén adták át az MNB per tőzsde székházban, és ott már a nagyterem előtt gyülekeztünk, várakoztunk a bebocsáttatásra, és hát a dress code a meghívóban úgy szerepelt, hogy strict business, úgyhogy mindenki sötét, zakó, fehér ing, kék nyakkendő, fekete cipő. Emlékszem, én meg is kérdeztem, vagy ott oda, úgy is mentem oda, hogy a szokásos piros nadrág. Szokásos piros nadrág, fekete startos póló. Igen, egymás után kaptunk díjakat. Igen, egyszerre azért, hogy dicsekedjünk mi is. Igen. Mind a ketten hazavittünk egyet a díjakból, és ahogy ott várunk, egyszer csak megérkezett a jegybank elnök Matolcsi György, biztonságiakkal, sajtóval körbevéve, és hogy vonul be a terem felé, így rám néz, elkerekedik a szeme, és így öles léptekkel oda jön hozzám, és azt mondja, ez igen, így kell felöltözni. Matolcsi György vagyok. Hát mondom, szia, én meg Balogh Petya. És az egészben szerintem a poén az ez, hogyha tudunk látszani, ha merünk látszani, ha merünk különbözni, és egy kicsit arcátlanul
magunkra húzni a kamera fényét, akkor jobban vesznek észre, jobban emlékeznek. De azt mondod, ha sima öltönybe mentél volna, akkor nem ment volna oda. Akkor biztos, hogy nem jön oda. Világos. Úgyhogy ez egy tudatosan vált, és számomra én a tipikus sötétben ülős programozó háttérből jövök. Voltak időszakok az életemben, amikor csak fekete színű ruhám volt, mert akkor legalább bármivel fel lehet venni, meg nem fogja meg egymást a mosásban. Úgyhogy nekem ez egy ilyen kicsit nehéz, tehát egy kicsit küzdök magammal, de mostanra már megszoktam, ez egy tudatos, beépített márkaépítési stratégiám, hogy látható legyek. Lassan egy éve vagytok a tőzsdén. Nem sokára, gondolom, ünnepelhetitek az egyéves évfordulót. Hogy ízlik a tőzsdei lét? Egyenlőre izgalmas, azért nagyon tanulságos, és nagyon másfajta működés ez, mint egy tőzsdén kívüli cégnek a működése. És azt a nagy tanulság nekem az, hogy még mindig nem tudunk eleget beszélni önmagunkról, még mindig nem tudjuk eléggé elmondani, hogy mit csinálunk, hogy csináljuk, hogy teremtünk értéket. Azért gondolod, mert hogy azt gondolod, hogy nem tükrözi az árfolyam azt, amit egyébként úgy gondoltok, hogy ugye ezzel óvatosan kell bánni. Ilyen kijelentéseket azért már többen megengedtek maguknak, és szerintem idáig talán el lehet menni. Én ezt hallottad már erről prezentációmat, én viszonylag egyszerű összefüggésekbe szoktam pikírt módon jelezni, hogy ugye mi most már negyedik éve gazdálkodunk, harmadik éve vagyunk a tőzsdén, de első két évünk volt veszteséges, amíg veszteségesek voltunk, addig a piac bőven az eszközérték felett értékelt minket, és úgy gondolta, hogy óriási potenciál van a meglévő portfólió értékéhez képest is a cégben. Aztán 22-től vaskosan nyereségesek lettünk, és azóta a meglévő eszközállomány értéke alatt értékel minket a piac. Tehát nagyon megsértődtek a részvényesek meg a nyilvános piac, hogy nyereségesen gazdálkodunk, és azóta jóval alacsonyabban értékeli a részvényeinket. Ez persze nyilván egy nem valós összefüggés, mert nem ezen sértődött meg a piac, hanem egyszerűen teljesen más tényezők is befolyásolják a piacot. De valóban így van, hogy az, hogy egy cég egyébként hogy teljesít, az egy paramétere annak, hogy alakul az árfolyam. Igen, mi nyilvánvalóan jobban teljesítünk ahhoz képest, mint amikor jóval magasabbra értékelték a részvényünket, és most jóval kritikusabban értékeli a piac a részvényünket, valószínűleg azért, mert a piac olyan, amilyen, nem azért, mert mi olyanok vagyunk, amilyenek. Igen, és itt több faktor van. Vannak a külső tényezők, tehát például az, hogy a lengyel tőzsdéhez képest 60%-kal alacsonyabb a magyar tőzsdei cégeknek az értékelése. Tehát, hogy vannak ezek a külső országimázs, gazdasági kiszámíthatóság, országkockázat, a többi jó befektetési lehetőségnek az alulértékeltség, ezek mind kiadnak az árfolyamunkra. Én mindig azt keresem ebben, hogy mindez a külső maszlag, ez igaz, mindig van egy külvilág, amiben helyt kell álljunk, de mi az, amit mi tehetnénk, mi az, amit jobban kéne csináljunk, hogy jobban értsék, hogy jobban lássák, hogy jobban elhiggyék, és ebben nagyon nehéznek azt érzem, hogy még nem találtuk meg teljesen azt, hogy milyen fórumokon tudunk jó vitákat, előre menő vitákat folytatni a leendő részvényeseinkkel. Tehát ehhez még nem elég a piros nadrág, és nem elég a űrhajós ruha. Így van. És a másik oldalról pedig a tőzsdével szemben is van egy végtelen nagy bizalmatlanság, mert voltak tőzsdei átverések, voltak kamucégek, voltak hazugságok, voltak bűncselekmények, amikben átvertek embereket, és ezeket a tőzsdézők nem felejtik. Hát ez olyan szempontból velem szemben unfair, hogy mi viseljük a következményeket, akik tartósan ott maradunk a tőzsdén, igen, és nem tűnünk el. És mi csak szakemberként építünk valamit, amiben nagyon hiszünk, és a sajátunkat is kockáztatjuk azért, hogy valami jó dolgot építsünk, ami értéket teremt, és mégis minket kicsit büntetnek azért, akik előttünk jártak ott és loptak. De hát ezzel sajnos szembe kell nézni. De volt olyan kérdés például az egyik fórumon, a portfóliós részvényfórumon, hogy honnan tudjuk, hogy nem mindegyik kamucég, ami a portfólióban. És hát bennem fel sem merült, hogy kamucég lenne, amiben befektetünk, hát ez teljesen hülyeség lenne, vagy miért mutatnánk ki, vagy hát nyilván egy auditornak feltűnne. De teljesen logikus, hogy a potenciális befektetőink, akik nem értik a mi cégeinket, a mi piacunkat, a mi működésünket, alapvető bizalmi kérdőjelekkel közelítenek hozzánk, és azt gondolom, hogy abban lesz még nagyon sok munkánk, hogy ezeket a kérdőjeleket megválaszoljuk, hogy ezek helyére pontot tegyünk, hogy megértést adjunk,
és ez meg nem fogunk tudni még gyorsan eleget kommunikálni, de azt látom, hogy a folyamatos kommunikáció, a piacedukálás, ez valószínűleg egy olyan felelősség, amit nem fogunk tudni úgy megmérni, hogy ma kommunikáltunk egyet, holnap egyen nagyobb lesz az árfolyam. Ez inkább egy éveken át tartó munka, ami hosszú távon kell meghozza az eredményét. Abszolút. Mert meg kell szokjanak, meg kell bízzanak, látniuk kell a konzisztens, folyamatos teljesítményt, és hogyha cégvezetőként elégedetlen vagyok a tőzsdei árfolyamommal, akkor nem az árfolyamot tudom megjavítani. Vannak ilyen cégek is, akik ezt próbálták, és akkor kaptak 100 milliós büntetéseket. Nem az árfolyamot kell cégvezetőként megjavítani, vagy abszolút. A cég eredményességét, vagy a cég kommunikációját, de valószínűleg mind a kettőt. Igen, de ezen csak az idő tud segíteni. Önmagában szerintem azt sem szabad elfelejteni, hogy olyan a piac, amilyen azon a kamatszinten, azokkal a növekedési adatokkal egyszerűen minden részvényárfolyamban diszkont van. És ahogy mondtad, Magyarországon különösen magas diszkont van, tehát ezzel nem nagyon tudunk mit kezdeni. Én sem gondolom, hogy cégvezetőként közvetlen az árfolyammal van dolgunk, azzal van dolgunk, hogy jól vetessük a cégünket. Igen. De közben meg van egy felelősség a részvényesek iránt. Tehát és ez visszahat. Igen, azok, akik befektettek azért, mert a személyes bizalmat kellően erősnek érezték, azokkal szemben nyilván te is, én is azt érezzük, hogy azért szeretnénk, hogyha a végén, vagy bármikor is úgy gondolnák, hogy ez jó döntés volt, és elégedettek azzal, hogy befektettek, tehát nyilván ezen hosszú távon van feladat. De én azt gondolom, hogy az idő az nekünk dolgozik. Tehát, bejelentettetek egy akvizíciót nem olyan régen. Ebben is úgy látszik hasonló gondolataink vannak, mert mi is saját stratégiai területünkön próbálunk akvirálni. Miért gondoljátok jó ötletnek az akvizíciót, és miért ez a területen egyébként? Ami szerintem a cégeink közt az egyik nagy különbség, vagy két nagy különbség, aztán az, hogy melyik fázisban fektetünk be főleg, és a másik, hogy milyen egyéb dolgokat csinálunk. Mi a sokkal korábbi fázisban fektetünk be, mint ti jellemzően. Tehát, hogy jellemzően nektek vannak nagyobb, későbbi fázisú befektetések, a 3TS felvásárlás vagy beolvasztása, az a még nagyobb tiketek irányába visz titeket tovább. Mi pedig a nagyon korai fázisba fektetünk, és mind a két fázisban lehet pénzt keresni, és mind a kettőben lehet értéket teremteni. Mi abban hiszünk, hogy a korai fázis az, amiben mi nyerni akarunk. A másik oldalról pedig azt látjuk, hogy a korai fázisban, amikor egy épp hogy induló cég első-második befektetője leszünk, az elengedhetetlen az oktatás, mert Magyarországon végtelen nagy a vállalkozói tudáshiány, úgyhogy van egy ilyen aspektus, ami miatt nálunk rögtön az elejétől ott volt a palettánkon az, hogy nem tudunk csak befektetni, nem tudunk csak pénzt adni, nálunk mindig fontos lesz az, hogy valamilyen tudást, tanfolyamot, mentorást, valamit mellé tudjunk tenni. De hogy ezt elkezdtük kidolgozni, az is látszott, hogy nem csak a startupoknak van tudáshiánya, hanem a KKV szektornak és a nagyvállalati szektornak is van érdeklődése, tudáshiánya, csak ők mondjuk tudnak is érte fizetni. Igen. Amíg egy startupnak nem sok pénze van, addig ő equity-vel tud, azaz tulajdonrésszel tud ezekért fizetni, addig a KKV és a nagyvállalati szektor pedig hard cash, készpénzzel is ki tudja ezeket fizetni. Úgyhogy arra jöttünk rá, hogy annyira átjárható tudáskupacokat találtunk köztük, ami a startupoknak is releváns, a KKV-knak és a nagyvállalatoknak is, főleg az innováció és az új témák környékén, hogy egyfajta kettősséget hoztunk létre, hogy mi korai fázisú befektetők és vállalkozói tudásközpontot építünk. És ebben a vállalkozói tudásközpontban sikerült nagyon gyorsan jól nőni. Tehát több ezer, most 3000 fölött járunk idén a résztvevő vezetőknek a számában, akik tanfolyamon voltak nálunk. Ez nagyon klassz, tehát ezt nem is hittük volna, hogy ez ilyen gyorsan ekkorára nőhet, hogy ekkora érdeklődéssel találkozunk. Ugye a vezetőképzés globálisan is jól megy piacként, de Magyarországon egy űrt is találtunk, egy vákumot is találtunk, amiben igyekszünk most belenőni. És azt láttuk, hogy ennek a skálázásához mi meg tudjuk adni a vezetőknél, meg tudjuk mutatni az igényt, meg tudjuk mutatni a témákat, amikkel kellene foglalkozzanak, de utána azt kérdezik, hogy jó, és most, hogy már értem, hogy miért fontos nekem az AI, és hogy kell AI stratégia, hova küldöm a csapatomat, hogy tanuljanak többet róla. Most, hogy a marketingesen már akar új eszközöket, őt hova küldöm. Most, hogy a programozóm akar új eszközöket, őt hova küldöm. Ugye az alakult ki, hogy a saját vezetői képzéseink mellé a Kürt Akadémiának a szakmai képzéseit, a mélyebb szakmai képzéseit láttuk egy fantasztikus meccsnek,
És ilyen a sors, hogy tavasszal azon méláztunk management meetingen, hogyha majd egyszer sok pénzünk lesz és nagyok leszünk, akkor megvesszük a Kürt Akadémiát, és utána nyáron pedig kiderült, hogy épp eladósorba került, úgyhogy nagyon gyorsan lecsaptunk rá, és sikerült megszerezni. És most már a csapatokat integráltuk, már a folyamatainkat integráljuk, és azt látjuk, hogy ezzel egy sokkal mélyebb tudásközpontot tudunk létrehozni. Tök jó. Van még egy szemtelen kérdésem a végére. De ehhez te nyitottál lehetőséget, mert egyébként nagyon kedvesen és nagyon tiszteletre méltó módon párszor elmondtad, hogy bizonyos dolgokba követtetek minket, vagy tanultatok tőlünk. És azt hiszem ezt meg is kérdezték már tőletek, hogy most, hogy mi átraktuk a székhelyünket külföldre, meg ugye átálltunk euró alapra, és kvázi így is haladunk a nemzetközi piacra felé, hogy ezt ti is meg fogjátok-e csinálni. A jogtól sosem szégyen tanulni, azt gondolom. Nagyon kedves. Úgyhogy ilyen szempontból ti tapossátok ki előttünk az utat, és rengeteget tudunk tanulni, és sokszor te személyesen is segítesz nekünk egy-egy elakadásban, amit ezúton is... Szoktunk konzultálni, de ez nekünk is hasznos egyébként. Igen, de hogy szerintem ez így jó, hogyha tudjuk egymást támogatni, és hogyha pont ez a tudásáramlás kialakul. A mi víziónk az az, hogy idővel legyen a régióból 1000 befektetésünk, aktív portfólió cégünk, és a régióban legyünk meghatározó innovációs és vállalkozói tudásközpont, oktatócég. Ennek a kettőssége legyen meg. Azért, ha ezt messziről nézem, akár Londonból, akár New Yorkból nézem, akkor ez egy picit olyan, mintha létrehoznánk egy ETF-et, ami a közép-kelet-európai startup ökoszisztémának egyfajta indexe, mert amikor 1000 jó cég van már egy portfólióban, akkor ott már nem a cégek individuális kockázatába tudnak befektetni a befektetők, hanem ennek az ökoszisztémának a felemelkedésébe vagy lesüllyedésébe, ami valószínűleg azért egy kicsit összefügg a részvény, a kötvény, a minden egyébben, de egy kicsit külön is mozog attól, mert hosszú távú növekedési befektetések, és szerintem megvan egy nagyon pozitív dinamikája, egy jól fejlődő ökoszisztémának gondolom a régión, és Magyarország pedig olyan szinten van lemaradva, hogy innen szinte biztos, hogy csak felfelé van út, mert lefelé már nem sok. Hát, hogy ennél lejjebb már nem nagyon tudunk kerülni, és én abban bízok, hogy a magyar ökoszisztémában most egy néhány 10-szeres növekedési lehetőség van, a régiós ökoszisztémában is még azért van egy 10-szeres lehetőség felfelé a következő 1-2 évtizedre, ami azt jelenti, hogy amit a részvényünk előállít, amit a részvényünk megtestesít, az egy izgalmas összetevője tud lenni egy nagyobb portfóliónak, mert ez is kockázatot porlaszt, hogyha egy nagy portfólióban, egy nagy vagyonkezelőnél, egy családi vagyonkezelőnél van részvény, kötvény, kriptó is, és egy kriptóhoz képest azt gondolom, hogy egyen valósabb és igazabb dolgot készítünk, vagy tudunk ajánlani a régiónak az innovációs teljesítményébe való befektetési lehetőséget. És ehhez a vízióhoz nyilván hozzátartozik az is, hogyha ez már nem csak Magyarországról látható vagy érdekes, akkor az már valószínűleg nem a magyar tőzsdén lesz kapható, illetve ami rendszeresen visszajön a potenciális befektetőinktől feedback, hogy ők nem szeretnének forint alapon befektetni, nem szeretnének magyar struktúrába befektetni, de gondolom, hogy ezzel ti is találkoztatok, hogy ilyen nyomás sajnos van a piacon. Hát nekünk ez konkrét tapasztalat volt, hogy 2022 áprilisában már német family office típusú befektetőtől bevontunk több millió eurót, és adtunk érte 385-ös árfolyamon forint részvényt, és amikor szeptemberben 430 forint volt egy euró, és ő kiszámolt, hogy mekkora részvény árfolyam növekedés kell, hogy ezen a 430-as átváltási árfolyamon egyáltalán visszakapja azt a több millió eurót, amit belerakott, akkor nyilván kiderült, hogy nem lehet eurós befektetőket behozni és forint részvényt adni nekik ilyen típusú volatilitás mellett. Úgyhogy nálunk viszonylag egyértelmű volt a kvázi kényszer, hogy a részvénykereskedést átállítsuk euróra, és aztán megtegyük ezeket a lépéseket. Amellett, hogy meg akarjuk őrizni a kötődésünket a magyar piachoz, és kifejezetten lojálisak vagyunk az itteni befektetőink, itteni részvényeseink felé, de növekedni csak akkor tudunk, és ahogy te is mondtad, mi nem a korai fázisú befektetések szegmensében akarunk elsősorban növekedni, ott megtartjuk az aktivitásunkat ebben a nagyon szűk keretben, ahogy folytatjuk, hanem a nagyobb növekedési
és későbbi fázisú befektetésében, az meg még tőkeigényesebb. Igen. Tehát, hogy ott meg ennek a tőkének a sokszorosát kell tudni összegyűjteni és bevonni, hogy azon a piacon továbbra is labdába tudjunk rúgni. Ahhoz meg az kell, hogy meg tudjuk szólítani a Magyarországon kívüli befektetőket is. Igen, itt szerintem mindkettőnk helyzetére nagyon passzol. Annak idején, amikor az orosz oktatás helyét átvette a világnyelvek oktatása, vagy hát az ismertebb világnyelvek oktatása, például az angol, akkor a rendszerváltás körül ott volt egy ilyen elhíresült újsághirdetés, ami így szólt: angol órákat adok, veszek. És arra kellett rájöjjek, hogy mindkettőnknek igazából az üzleti modellje az valahol az, hogy kockázati tőkét adunk, veszünk. Ez így van. Folyamatosan helyezünk ki kockázati tőkét startupokba, különböző fázisaiban a növekedésüknek, de mellette folyamatosan vonunk is be tőkét, hogy legyen mit kihelyezni. És az igazság, hogy még a legnagyobbak is ezt csinálják. Igen. Tehát amikor velünk szemben ül egy induló vállalkozó startupper, és azt gondolja, hogy mi nem is tudunk empatikusak lenni azzal, amikor ő arról tárgyal, hogy külső tőkét vonjon be a cégébe, akkor mindig elmondom, hogy figyelj, 2 óra múlva én ugyanezt fogom csinálni. Igen. Egyébként nagy intézményi befektetőkkel, pont az asztal másik oldalán fogok ülni, és nem csak én, hanem a Sequoia, az Index Ventures, mindenkinek vannak befektetői, és ugyanúgy igen. befektetőkkel tárgyalnak. Tehát valóban mi abban a sajátos helyzetben vagyunk, hogy mindkét oldalról látjuk ezeket a történeteket. Ezzel itt, ahogy mondtad, valóban különböző szegmensében fektetünk be, de mi nagyon drukkolunk, hogy nektek sikerüljön ez az 1000-es portfólió, és abból minél több cég épüljön fel, mert nekünk pont az a fontos, hogy legyenek olyan feltörekvő startuperek, amik már nem éppen piacra lépnek, és nem éppen tesztelik a termékeiket, ugye, ami most a 3TS-sel lassan közös kezelésbe vont alapjaink, azok azért pár százezertől néhány millió eurós éves bevételeket várnak el a cégektől, úgyhogy építsetek ilyen cégeket minél nagyobb számban. Vagy hagy legyen honnan válogatnunk. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívást, és további sok sikert. Köszönöm, hogy itt lettem, és hát boldog szülinapot. Köszönjük szépen. Nektek köszönjük, hogy néztek, hallgattok minket. Ha tetszenek a beszélgetéseink, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy kövessetek minket a Spotify-on. Sziasztok!